Te is könyvelőként, adótanácsadóként dolgozol? Ugye nem kell mondani, hogy mindannyian érezzük a nyomást, a határidők szorítását. Minden szakmabeli tudja, hogy nem lehet teljesen biztos a tudásában. A napról napra változó jogszabályi környezet komoly terhelést jelent számunkra, és nehéz eligazodni a jogszabályok dzsungelében, ebben a turbulens időszakban, amiben vagyunk. Tudom, milyen nehéz lehet neked egyedül navigálni a jogszabályok útvesztőjében, mennyire nem könnyű naprakésznek és versenyképesnek maradni ebben a szakmában. De mi lenne, ha nem maradnál egyedül magadra hagyottan? Mi lenne, ha egy igazi közösséghez tartoznál? Mi lenne, ha egy erős, támogató közösség lenne a hátad mögött? Könyvelő vagy, adótanácsadó vagy? Csökkentsd a stresszt, és lépj be az Adótanácsadók Egyesületébe. Miért pont az Adótanácsadók Egyesülete? Mert már 35 éve jelen van a piacon, és nagyon komoly, kiforrott tudással rendelkezik. És a tudásmegosztás révén te is részese lehetsz ennek. Lehetőséged lesz továbbképzéseken részt venned, megszerezheted az összes kreditpontot minden szakterületen. Az elnökség tagjai, ők pedig jelen vannak a minisztériummal és az adóhatósággal folytatott szakmai konzultációkon, eljuttatják javaslatainkat hozzájuk. Tagként te is tehetsz észrevételeket, jobbító javaslatokat a döntéshozók felé. Az Adótanácsadók Egyesülete egyet jelent a megbízhatósággal és a presztízsel, amit kiérdemelt ez a közösség az elmúlt évtizedekben. Én csak ajánlani tudom számodra. Te is belépsz?